Tisztelettel köszöntök mindenkit Devecserváros önkormányzata képviselőtestülete rendkívüli ülésén. Megállapítom, hogy a hétfős képviselőtestületből valamennyien jelen vagyunk, természetszerűleg határozatképes az ülés. A napirendi tervezetünk úgy nézne ki, hogy Devecser 2. számú háziorvosi körzet egészségügyi alapellátása, aztán a területi arculati kézikönyv határidő hosszabbítási kérelme, aztán a Bakonyerdő ZRT székhelyi ingatlana ingyenes átadása tárgyában kötött szerződés felbontása, a 4-es a kórház története, akkor egy kérelmet tárgyalnánk a Medgyeserdőre vonatkozólag, melyet egy Airsoft Egyesület nyújtott be, az az Airsoft Egyesület, amelyik jelenleg is bérel területet az önkormányzattól a medgyeserdei területünkön. Aztán itt az ülés előtt egyeztettük, hogy visszavonnánk egy határozatot, amit a képviselőtestület hozott, egy meghatalmazást dr. Németh Ákos alpolgármester úr részére, és ehelyett a képviselőtestületi meghatalmazás helyett egy polgármesteri meghatalmazást adnék alpolgármester úrnak. És ezen kívül az SMS alkalmazásával kapcsolatos észrevételek, ugye ezek lennének a napirendi pontjaink akkor a mai ülésen. Van-e valakinek észrevétele a napirendi tervezettel kapcsolatban? Nekem egy kérdésem, elnézést, mert ez a hatodik számú napirend, ugye ez az SMS-es, hogy ennek én tartalmilag ehhez nem kaptam semmit, hogy... Mi sem. Nincs? Jó, oké. Okay. Csak ennyi, köszönöm szépen. Ha nincs más észrevétel, igen, tessék. Miért volt olyan fontos bármelyik pontot ilyen hirtelen behozni rendkívüli ülésre? Több pontot is fontos volt behozni. A legfontosabb egyébként pont az 1-es napirendi pont. Dr. Dombi István házi orvosunknak sikerült a szakorvosi vizsgája, és június 1-től biztosítanunk kell a finanszírozást ebben a körzetben. Ezért a képviselőtestületnek kell döntenie arról, hogy tekintettel arra, hogy a doktor úr a szakorvosi vizsgát a vállalásának megfelelően letette, milyen módon fogjuk a továbbiakban ebben a körzetben megoldani a szakorvosi ellátást. Ugye a finanszírozó részéről volt egy megkeresés az önkormányzat felé, hogy ezt a döntést rendkívüli ülésen meg kell hozni. A hóvégi ülés az már azért késő, mert június 1-ig itt az összes adminisztrációt ezzel kapcsolatban le kell bonyolítani. Még így is egyébként elég necces a dolog, hogy ilyen rövid időt ezt meg tudjuk-e oldani, de meg kell próbálnunk. Különben, hogyha ez nem sikerül, akkor június hónapra az önkormányzat nem kapja meg a finanszírozást a körzetre. Úgyhogy legyünk azon, hogy a doktor úrral egyeztettük, hogy miként képzeli el a továbbiakban a foglalkoztatását, és én szeretném, hogy a képviselőtestület ma elfogadná, és akkor a hivatalban mi intéznénk a továbbiakat. A 2-es napirendi pont is egyébként határidős, hiszen magáról egy határidő hosszabbítási kérelemről döntenénk, tehát ez is sürgős. Illetőleg a Bakonyerdő ZRT ügye is sürgős, tekintettel arra, hogy már holnap szeretne pontot tenni a Bakonyerdő ZRT ennek a hosszú évek óta húzódó ügynek a végére, és a Bakonyerdő ügyvédje jön és az önkormányzathoz, amennyiben a képviselőtestület elfogadja ezt a határozati javaslatot. Úgyhogy ez a három, ez mindenképpen sürgős lett volna. Van-e még kérdés? Ha nincs, akkor kérném, hogy a napi rendet fogadjuk el, ki az, aki ezzel egyetért. Köszönöm szépen, akkor egyhangulag elfogadtuk. Tehát akkor a Devecser 2. számú háziorvosi körzet egészségügyi alapellátása, mint ahogy jeleztem dr. Dombi István doktor úrnak a körzete. Doktor úrnak az lenne a kérése, és a határozati javaslat is így szól, hogy a képviselőtestület dr. Dombi Istvánt 2019. június 1. napjától határozatlan időre 3 hónapos próbaidő kikötésével kinevezi a Devecser 2. számú háziorvosi körzetbe helyettesítő háziorvos közalkalmazotti munkakörbe, és ugye az ezzel kapcsolatos egyeztetéseket, illetve intézkedéseket a továbbiakban
elvégezni, mint polgármester. Na most még annyit ehhez, hogy a doktor úr természetesen ugyanúgy, mint a többi körzetben, szintén vállalkozóként szeretném majd a későbbiekben elvégezni ezt a közhasznú feladatot, de nyilván ahhoz is idő kell, hogy a vállalkozását ehhez igazítsa és átszervezze. Ez ilyen rövid idő alatt nem megy, tehát ezért lenne szükséges, hogyha most erről döntenénk, ilyen formában, hogy amíg a doktor úr is rendbe tudja tenni a saját adminisztrációját, vállalkozását, addig június 1-től határozatlan időre közalkalmazottként és helyettesítő házi orvosként foglalkoztassuk. Van ezzel kapcsolatban valakinek kérdése, hozzászólása, tessék? Ez pluszköltséget nem jelent. Ez semmilyen pluszköltséget nem jelent. Ugye egy kétféle verzió van, csak hogy mindenki értse, hogy miről van szó. Ha az önkormányzat alkalmazza az orvost, akkor az önkormányzat kapja meg a finanszírozást. Hogyha az orvos vállalkozóként látja el a körzetet, akkor az orvos kapja meg a finanszírozást, és akkor az orvos biztosítja saját magának a fizetést, az asszisztensének, illetve ő gondoskodik a különböző költségek fedezéséről. A mi esetünkben ez tulajdonképpen mindegy, mert mi megkapjuk erre a finanszírozást, és mi abból finanszírozzuk a körzetnek az ellátását. Ahogy egyébként eddig is ez volt, tulajdonképpen ezt meghosszabbítjuk tulajdonképpen. Nem egészen eddig annyiban volt más, hogy az OL-in keresztül finanszírozták az orvost, és mi finanszíroztuk az alkalmazottat, az asszisztenst, viszont arra meg az OL-i átadta azt az összeget, hogy mi azt meg tudjuk oldani. Igen, úgy értettem csak, hogy a pénzt megkaptuk igen, rá. Igen, igen. Van-e még ezzel kapcsolatban valakinek észrevétele? Ha nincs, akkor kérném szépen, hogy fogadjuk el így módon ezt a határozati javaslatot. Ki az, aki ezzel egyetért? Köszönöm szépen, úgy látom, hogy egyhangulag támogatjuk. A második napirendi pontunk, mint ahogy jeleztem, a területi arculati kézikönyv, szintén egy sürgős döntést igényel. Ugye tekintettel arra, hogy a helyi építési szabályzat egyébként tőlünk független körülmények miatt nem készült el az eredeti határidőre, és ugye ott is többször kellett... Most ez úgy van, hogy ugye az elkészült. Hogy mondjam végig, tehát hogy nem készült el ugye eredetileg határidőre, és ugye többször kértünk határidő hosszabbítást, ugye elkészült, de ugye ahhoz kapcsolódik ugye a területi arculati kézikönyv, és ugye itt sem tud arra a határidőre elkészülni, ugye ezért kell egy... Nem. A területi arculati kézikönyv ez tavaly elkészült, kiadták a törvényességeknek, hogy az arculati kézikönyveket vizsgálják országosan fel. Ennek a felülvizsgálata márciusban történt, és kifogásoltak nálunk is több pontot be, hogy ezeket módosítani kell. 60 napot adtak a rendelkezésünkre, hogy módosítsuk, mi feltöltöttük ezt a módosított anyagot az úgynevezett Lechner Ödön Tudásközpont honlapjára, ahol észrevételezni lehet ezeket az anyagokat. Ezek az észrevételése nem fejeződött be, meg kell várnunk még az állami főépítészt Fehérvárról és a Veszprémi főépítésznek a szakvéleményét, ezek megérkeznek, és ők azt mondják, hogy amit mi feltöltöttünk és kijavítottuk aként az anyagot, hogy a törvényesség kérte, akkor tudjuk visszaadni a testületnek, hogy rendelt formájában akkor ezt elfogadhassák. Na hát ez így pontos, köszönöm, értő úr. Tehát a lényeg a területi arculati kézikönyvvel kapcsolatban kell egy határidő hosszabbítást kérnünk. Tehát, így van. Röviden. Az eredetinek megfelelően. Ezzel kapcsolatban valakinek észrevétele? Nincs, akkor kérném, hogy fogadjuk el ezt a javaslatot, és akkor kérjük a határidő hosszabbítását. Ki az, aki ezzel egyetért? Úgy látom, hogy ezt is egyhangulag támogatjuk. Most a hármas napirendi pontunkban, ez egy hosszú évek óta húzódó ügy, igazából a Bakonyerdő ZRT egy hónappal ezelőtt keresett meg engem, azzal kapcsolatban, hogy szeretnének pontot tenni annak a dolognak a végére, hogy annak idején a vörösiszap katasztrófa után a Bakonyerdő Devecseri telephelyének a területe
átkerült az önkormányzat tulajdonába. Na most ez egy elég faramúci helyzet, hiszen maga a felépítmény az a Bakonyerdőnek a tulajdona, viszont a Bakonyerdő felépítménye az az önkormányzat területén található jogilag jelenleg. Na most ugye nyilván a Bakonyerdő sokat gondolkodott azon, hogy hogyan lehetne ezt úgy megoldani, hogy ez se anyagi költséggel, se kellemetlenséggel ne járjon, sem a Bakonyerdő számára, sem pedig az önkormányzat számára. És a Bakonyerdő jogi képviselője kérte, hogy menjünk el együtt az Ajkai földhivatalba, ahol a főosztályvezető asszonnyal hárman végül is egy olyan, én azt gondolom, hogy megfelelő megoldási javaslatot találtunk, amit most ugye én erre a testületi ülésre be is hoztam, ami lényegében röviden tömören arról szólna, hogy annak idején készült egy okirat, és ebben az okiratban van benne tulajdonképpen egy megállapodásként az, hogy a terület az önkormányzat tulajdonába kerül át, és ennek az okiratnak ezt a részét tulajdonképpen egyfajta szerződést bontanánk fel, tehát ezt a megállapodást, tehát magyarán visszaállna az eredeti állapot, tehát újra a Bakonyerdőjé lenne jogilag nézve a terület. Na most azért lenne célszerű ezt így csinálni, mert ilyen formán ugye illetékfizetési kötelezettsége sem keletkezne senkinek. Én ezt csütörtökön tudtam meg a főosztályvezető asszonytól, hogy annak idején, amikor ez a terület átszállt az önkormányzatra, az akkori önkormányzat 7 millió forint illetéket fizetett ki, és tulajdonképpen ezt az illetéket teljesen feleslegesen fizette be, hiszen tulajdonképpen azzal nem rendeződött ez a tulajdonjogi probléma. Na most így viszont teljesen kikerülnénk az illeték fizetési kötelezettséget, hiszen nem egy tulajdonjog átadás lenne tulajdonképpen az önkormányzat részéről, amit ugye mi mint önkormányzat nem is tehetnénk meg egy az egyben, hiszen az önkormányzat ugye, mint egy vagyongazdálkodó szerv, ugye el kell számoljon azzal az önkormányzati vagyonnal, amivel rendelkezik. Tehát mi ingyenesen nem adhatnánk oda a Bakonyerdőnek ezt a területet. Így viszont egy szerződést bontanánk, egy megállapodás kerülne megszüntetésre, és akkor így tudnánk ezt az eredeti állapotot visszaállítani. Az ok pedig az volt annak idején, hogy az önkormányzat tulajdonába került, hogy a tömeges építési és bontási határozatokat bevállalta a Veszprém városa, hogy ezt megoldja, viszont ennek megoldása az az kell, hogy minden ingatlan, amit ez érint, hogy flottul menjen, legyen önkormányzati tulajdonban. És emiatt született annak én ez a megállapodás, és ezért került hozzánk, csak utána ez valahogy elfelejtődött egy darabig, és akkoriban szúrtuk, hogy ez nincs rendben, amikor tovább vásárolt ugye a mellette levő cég területet, és néztük, hogy még van, ami esetleg eladható-e, és akkor döntöttük, hogy ilyen az a mi nevünkben van, még mindig a Bakonyerdő, és akkor jeleztük feléjük, és ennyi idő kellett, hogy ők is fölkészülnek rá, hogy akkor milyen módon kerüljön vissza valóban ez a rész az ő tulajdonunkban. Hát ugye, mert jelenleg ez az állapot nekünk nem okoz problémát, hogy van egy területünk, amin működik egy cégnek a székhelye, aki egyébként amúgy is stratégiai partnere az önkormányzatnak. Itt ugye a Bakonyerdőnek az érdeke alapvetően az, hogy az a terület, amin a saját épületük van, az az ő tulajdonunkba kerüljön, hiszen ők így tudnak ezzel az épülettel, meg magával az ingatlannal egyáltalán bármit kezdeni. Elnézést, az egyik mutassuk meg a lakosságot, hogy az önkormányzat nem fizetett illetéket, mert alanyi illetékmentes az önkormányzat a tulajdonszerzés esetén is. Tehát akkor nem illetéket fizethetett, max különböző díjakat ugye a ingatlanonként, ezeket a 6600 forintokat, ugye, ami nem került, ha jól tudom, elengedésre. Maximum azt fizetett, hogy illetéket nem fizetett, abban én biztos vagyok. Igen, lehet, hogy sok ingatlannak 6600-a kitehette a 2 milliót. Hát pedig ebben a témában fizetett az önkormányzat 7 millió forintot. Hát lehet, hogy ebben a témában, de hogy nem illeték, az biztos, polgármester úr, mert illeték, más megnevezés alatt. Mert illetékmentes az önkormányzat. Pont az volt a probléma, azért volt felesleges ez a kifizetés, mert nem megfelelő jogcím mellett ez a 2 millió forint. Mindegy, hogy szerez, illetékmentes. Világos, csak nem megfelelő jogcím mellett kifizetve, és nem változtatott ugye a tulajdonjogi helyzeten. Most nekünk ezt kellene feloldani tulajdonképpen, hogy visszaálljon az eredeti állapot. Nyilván ez valójában
hiába jogilag az önkormányzat területe, valójában ez nem az önkormányzat területe, hiszen a Bakony erdőnek az épülete található, ők használják ezt a területet. Meg eredetig is az övék volt. Azt elnézést, hadd kérdezzem meg, mert vannak itt még területek, aminek nem lett a jogi sorsa rendezve, és ha jól tudom, a testület már hozott róla határozatot, hogy megkeressék, ugye a jegyző úr is, meg a polgármester úr is a kormányt, hogy akkor ezt rendezzük végleg, mert ez Devecsernek elég nagy kiadást jelentene, hogy ez hol tart ez a projekt. Azért kérdezem, mert ez is egy rendezetlen státuszú terület, de ennek a környékén is ugye a területek rendezetlen státuszúak. Most ez az aggály ott merül fel, nyilván nem vetemedik erre senki, de hogyha az egykori káros útak azt mondják, hogy én akkor visszamennék a területemre, és szeretnék tulipánt ültetni, megteheti, mert ugyanis az ő nevén van. Nem. Már volt megkeresés a részünkről. Egy-két ingatlan van. Hogy hol tart? Egy-két ingatlan van, ami még, de nem sok, ami annak a tulajdonos nevén van, aki volt, de ez csak pár darab. A többség az önkormányzaté, csak az nincs lerendezve rajt, hogy a rajt lévő épületeknek az eltüntetését kéne megoldani, és az viszont illeték köteles, és ugye az több millió forint annak mindnek a levétel. Hát, ha jól emlékszem, akkor 20 millió forint. Ugye még annak idején én jártam Székesfehérváron ez ügyben, és akkor összeszámolták nagyjából, hogy az mekkora költsége járna. Nyilván nekünk erre nincs lehetőségünk. Most visszakanyarodva az eredeti napirendi ponthoz, van-e valakinek észrevétele azzal kapcsolatban, hogy akkor az okiratban szereplő megállapodás kerülne felbontásra, és akkor így módon az eredeti állapot. Tessék! Csak egy megjegyzés, köszönöm szépen, polgármester úr. Lehet, hogy rosszul tudom, hogy annak idején kártalanítás folyamán én úgy tudom, hogy ugye ezek az ingatlanok azért kerültek az önkormányzat tulajdonába, mivel minden ingatlannak a tulajdonosa kárpótolva lett. Én nem tudom. Én úgy emlékszem rá, tehát ezek a területek is, hogyha most valaki ott lent venni akarna egy építési telket vagy bármit, ugye azt ugyanúgy meg kellene venni, holott most lehet, hogy éppen még más nevén van, viszont az önkormányzatnak a tulajdona. Mondjuk számomra azért érdekes ez a bakonyerdős történet, mert a bakonyerdőt is kárpótolták annak idején. Tehát az ingatlannak a földterülete az az önkormányzaté kell, hogy legyen. Az, hogy ők arra építettek egy épületet, Az viszont már érdekes, meg necces. Megépíthették, most én tényleg nem akarok ebbe belemenni, mindenféle bonyodalomba beleszőni ebbe az egészben, de a Bakonyerdő az nagyon sokat tett a településén, mert tényleg le a kalappal előttük, csak számomra azért érdekes ez a történet, mert persze oda lehet adni nekik ezt a területet, de most akkor ez alapján tényleg az történhetne, amit a polgármester úr mondta, hogyha most valaki jelentkezne egy lenti területére, ami az övé volt, akkor önnek is vissza kellene, hogy adjuk? Nem, itt nem arról van szó. Nem, az övé tényleg azért került csak az önkormányzathoz, nem a kártalanítás miatt, hanem így tudták gyorsan az építés engedélyt, azon a területen kiadni. Lehet, valami háttér dolog olyan volt itt igazából, volt. Csak azért mondom, hogy az önkormányzatnak... Az ügyintézés meggyorsítása volt a cél, de tulajdonképpen ezzel nem gyorsult az ügyintézés, hanem ugye hát 9 bonyolultabbá vált. Tehát volt egy jó szándék, ami nem jól sült el ebben az esetben. A Bakonyerdő tulajdon is volt előtte, nem? Persze, igen, persze. Akkor igaz a Marosta képviselőnek, ez azért került az önkormányzathoz, hogy senki a vörösi szap alatt ne tudjon odaépíteni, gondolom én, mert volt itt egy olyan, hogy ez a terület, ez egy nem beépíthető, vagy a későbbiekben csak engedéllyel. És aki kártalanítva lett, ugye kártalanítva lett, és gondolom azért került az önkormányzathoz, hogy ő rendelkezzen, hogy mi lesz ezeknek a területeknek a státusza. Maradtak ott magánkézben, tehát a Berges Lacinak is van ingatlan, az egyház ingatlan, és az egyház kezén maradt, tehát nem került minden. Na mindegy. Jó. Akkor kérem, hogy rendezni kell minden. Hogy rendezzük ezt az ügyet, mégpedig oly módon, hogy a megállapodás, az okiratban szereplő megállapodás, az kerüljön megszüntetésre, és akkor így az eredeti állapotnak megfelelően visszakerülne maga a terület is, ami az épülethez tartozik, ugye a Bakonyerdő tulajdonába. Ki az, aki ezzel egyetért? Köszönöm szépen, akkor szintén egyhangulag támogatjuk. A 4-es napi rendi pontunk, ugye már körülbelül egy 2 hónappal ezelőtt körbeküldtük a képviselőtestület tagjainak az egykori devecseri járási Berta Kórház történetével kapcsolatos dokumentumokat. Ugye ezzel kapcsolatban sem érkezett észrevétel. Ugye akkor Rosta Zoltán képviselő úr kérte,
hogy ajánljuk fel a korábbi városvezetőknek is, amennyiben van valamilyen észrevételük, hogy azt tegyék meg, vagy olyan dokumentumait szeretnének ők is megjelentetni, azt küldjék el. Ugye sem akkor, sem pedig az elmúlt két hétben, amióta a grafikus által elkészített anyag szintén körbeküldésre került, nem érkezett felém észrevétel ezzel kapcsolatban. Nem tudom, jegyző úr a hivatalban bármilyen észrevétel érkezett-e. Tehát én ezt úgy értékeltem, és azért is hoztam be így módon a testületi ülésre ezt a témát, mivel nem volt ellenvetés senki részéről, hogy akkor tegyünk ennek a végére pontot, és kronológiai sorrendben akkor kerüljön ez az anyag megjelentetésre. Igazából ezt most már 3 éve nagyjából csűrjük, csavarjuk. Nem tudom, van-e valakinek észrevétele? Nekem már csak ismételni szeretném magam, azért nem küldtem el, mert nyilván nekem erről fix véleményem van, de akkor én ezt, ha összefoglalnám. Mivel 3 éve ezt gyűrjük, úgy gondolom, talán úgy fejezném ki magam, hogy fáradt a téma. Igen. Mert ugye ezt akkor kellett volna, és úgy abban a formában, mert ez a kórháztörténet nem egyezik azzal a kórháztörténettel, ami egyszer kronológiailag talán bővebben ki lett fejtve. Ez az egyik. A másik, hogy valóban nekünk megküldésre került ez, azonban ugye vannak ott említett személyek, és azt gondolom, hogy nem nekünk képviselőknek tisztünk ezt megküldeni, hanem illet volna megküldeni szerintem annak, nem tudom, hogy megküldésre került-e, szerintem nem. Tehát akik nevek szerepelnek ott. Az enyém is szerepel benn, nyilván én megkaptam, nekem különösebben tartalmilag nem tudok hozzászólni, azonban szerepel be, ha jól tudom, 2 polgármester, meg 1-2 képviselő. De így ez a ebben a formában? Jó. Ugye ami ebben szerepel, azok ugyanazok a dokumentumok, amelyek most már 2 hónapja ugye a honlapunkon is elérhetőek. Egyébként maga a szövegezés pedig alapvetően az, amit éppen alpolgármester úr édesanyja segítette annak idején ugye összeállítani, tehát azon érdemben nem változtatott a grafikus. Ugye itt a kész anyagban történtek stiláris változtatások, illetve adott esetben gépelési hibáknak a javítása, illetve a grafikus annyit végzett még el, hogy a dokumentumokból, amik ugye még egyszer mondom, már 2 hónapja ugye a honlapon is elérhetőek, és amelyekkel kapcsolatban éppen Vörös Tibor kollégánk a képviselőtestület megbízásából, illetve Rosta Zoltán képviselő javaslatára meg is kereste egyébként az érintett személyeket, és felajánlotta, hogy levélben, hogy amennyiben észrevételük van, bármilyen dokumentum még rendelkezésre áll, akkor azt küldjék meg ehhez az anyaghoz. Ugye éppen ezt mondtam az imént, hogy nem érkezett semmilyen ilyen jellegű észrevétel. És akkor annyit még hozzá, hogy ugye a grafikus annyit csinált még, hogy ugye maguk a dokumentumok, hogyha valamennyi dokumentum teljes terjedelmében bekerülne ebbe az anyagba, akkor egy 50 oldalas anyagot kellene megjelentetni. Ezért a lényeget szövegbuborék formájában, mint ahogy itt lehet látni például a második oldalon, kiemelte, tehát az olvasható formában szerepeljen az anyagban. Egyéb iránt maga a szövegezés az szintén az, amit már korábban jóvá hagyott a képviselőtestület. Ezek a kiemelések ugye kerültek bele pluszba, könnyen láthatóság, illetve érthetőség kedvéért. Egyébként azt nem helyesen mondta a polgármester, mert úgy kronológiai sorrendben van. Annyi történt még, hogy korábban ugye Cejli József a kórház még korábbi történetével kapcsolatban készített egy anyagot, ami ugye szerepelt is, már nem emlékszem, hogy részben vagy egészben a Devecseri újságban, és ugye bevezetőbe ez az anyag került be, ugye meg is van jelölve, hogy szerző Cejli József. És akkor ugye úgy folytatódik a történet, tehát igazából az előzmények is benne vannak, utána ugye a kórháznak a megvásárlása ugye a Devecser város önkormányzata által, utána az idősek otthona terve, az abból következő ügyek, ugye, amelyeket alpolgármester úr vitt, akkor még jogi képviselőként elindított, ugye ezeket felsorolja az anyag, az ezzel kapcsolatos intézkedések, a rendőrség, az ügyészség,
állásfoglalása. Tehát végig kronológiai sorrendben, és a végén van egy oldal, és akkor így kerek a történet, hogy a jelenlegi állapot, ugye, hogy most ugye egy 2017-ben elnyert pályázatot valósít meg jelenleg az önkormányzat. Tehát én azt gondolom, hogy így ez egy kerek egész történetnek. Na, még hozzátennék elnézést. Hát engem meggyőzött, hogyha az érintetteket nem zavarja, nem zavarja. Egyébként szerintem nem ugyanaz, mint az a cikk, de teljesen mindegy, ne vitázzunk. A másik, hogy a befejezés, hogy egy pályázatot megnyert az önkormányzat, akkor viszont fejezzük be úgy, hogy egyrészt még nincs kész a kórházunk, mert ha jól tudom, még a hitel sincs elbírálva, illetve azzal lenne még egy kicsit tényszerűbb, hogy mennyivel járul hozzá Debrecen városa ahhoz, mert nyilván egy hitelfelvétel lesz, hogy ez a kórház felépüljön. Tehát ez egy sikersztori is, de azért azt tudnunk kell, és ezt a lakosságnak szerintem objektív, hogy kérem szépen azért ehhez Debrecen hitelt vesz, hogy be tudja fejezni, és akkor így szép kerek a történet szerintem. Ha már egy objektív cikket szeretne valaki. A másik, a fáradt a témához térnék vissza. Na, ha valami politikai kérdés, képviselőasszony, ez. Mert ez, hogy most kerül kiadásra, én azt gondolom, hogy ennek némi nemű politikai indítatása van, ez az én álláspontom, és ez az én véleményem, mert ugyanis itt már neki lódult ez a cikk 3 évvel ezelőtt, és valahogy soha nem sikerült. Aztán utána a vörös képviselő úr hajtotta, akkor egy kicsit úgy elcsendesedett polgármester úr részéről, és azt gondolom, hogy ha ilyen indítatású, ha nem, én továbbra is azt a véleményemet fenntartom, hogy ennek a kiszórására, illetve nyomtatására ne áldozzunk pénzt, mert az volt a javaslatom, hogy tegyük fel a weboldalra, és ha valakit érdekel, meg tudja nézni, illetve van egy nagyon jó eszköz a Facebook, oda is ki lehet tenni, és ott, aki akarja, nézze meg. Én azért nem javaslom. Ha mégis kiadnánk, akkor elnök úrnak volt egy olyan kijelentése 2018-as közmeghallgatáson, hogy ő akár a saját pénzeszközei árán is ki fogja adni ezt a lapot. Nos, ennyit szerettem volna észrevételezni, összefoglalni az egészet. Köszönöm. Hát ledöbbentett ez, amit az alpolgármester úr most itt elmondott. Egyetlen betűváltoztatás nem lett abban, csak szétlettek szortírozva, kronológiai sorrendben. Ha vette volna a fáradtságot és megnézi az eredetit, amit az édesanyjával néztünk át, akkor ugyanazt megtalálja ebben az anyagban. Ebben semmi, de semmi más változtatás nincsen. A tények vannak leírva, és ígéretünknek megfelelően én megkaptam akkor a megbízást erre, és akkor én ezt a feladatot végre is hajtottam. Igaz, hogy voltak itt mellette mellékzöngék, hallottam, hogy kik akarták ezt megakadályozni, hogy ez egyáltalán napvilágra kerüljön ez az egész. Én megmondom, hogy ezt a történetet már büntetőjogilag sehogyan nem tudjuk, semmit sem tudunk érvényesíteni. Nem is erről van szó. Arról van szó, hogy a lakosság tudja meg azt, hogy volt egy ilyen kórház, és mi történt ebben, mi lett ennek a vége, és most jelen pillanatban van egy beruházás, aminél én abban sem értek egyet, hogy majd egyszer, amikor majd készen lesz a kórház, készen kell, hogy legyen minél előbb, és azt meg határozottan visszautasítom, hogy itt politikai felhangot adunk ennek, amikor ez már 5 éve elkezdődött, és nem tudom már hány testületi határozat van, meg kellene néznem pontosan a videófelvételeket, a kormányhivatalhoz beküldött jegyzőkönyveket, mert megcsinálom azt a csúfságot, hogy összeszedem, és egy ilyen dokumentum fog összejönni belőle. Ez egy kivonatos dolog, nem tettük bele direkt a teljes anyagot, csak kivonatot közöltünk, aki szeretné megnézni, a honlapon megtalálja, fel van téve. Én írásban megkerestem mind a két polgármestert, hogyha van nekik valami észrevételük, vagy javaslatuk, vagy bármi kiegészíteni valójuk, azt küldjék el az önkormányzatnak a címére, jegyző úr részére, és nekem is, akár a polgármester úrnak, semmit nem kaptunk ebben kapcsolatban. Ezt elindítottuk, itt már a testület ezt már réges-rég megszavazta. Hát megmondom őszintén, nehogy már csináljunk a szánkból, mert nem akartam kimondani, de ennek nincsen, nem vesztette aktualitását. Ez bármikor, ezt az anyagot bármikor a lakosság részére ki lehet adni, és igaz, hogy én
mondtam, akkor valamikor mondtam, hogy majd akkor én a saját költségemen kiadom, mert láttam, itt annyira ment a hercehurca meg a húzavona itt ebben kapcsolatban, most kiadjuk, ne adjuk ki, kit sérelmez, hogyan sérelmez. Nem, uraim, itt ebben tények vannak leírva. Tények, dokumentumok, amit a Devecser város önkormányzata ki kell, hogy adjon, és ezt a lakosság tudomására, kötelező tudomására hozni. Nem sumálkolunk el itt dolgokat. Nekem ez a véleményem. Én neveket nem említek, de tudok olyat, hogy itt megmozdult a háttérben mindenki, engem nem érdekel. Nem érdekel, ez az anyag összeállt, erre az anyagra én felhatalmazást kaptam, erre van testületi határozat. Amennyiben ez nem kerül kiadásra, úgy a kormányhivatalnál én fogok panaszt tenni ez ellen, és vizsgálják felül az összes eddig beküldött jegyzőkönyveket, videófelvételeket, minden, mert ez már 2015-ben, már akkor, még a régi testület is már ráborított, már akkor is szó volt arról, hogy ez ki lesz adva maga ennek a kórháznak az egész története. Sőt, még arról is szó volt, hogy a parlamenti képviselő, aki itt volt, az országgyűlési képviselő, hogy az is ezt a dokumentációt majd a Jobbikon keresztül megpróbálják kibogozni, akkor még olyan kezdeti formájában volt ez az egész, aztán végül ebből nem lett semmi, itt maradt rajtunk, mint szabáron a fül. Az alpolgármester úr részt vett ennek az egésznek a kivizsgálásában, meg volt bízva ebben a feladattal, ő vett részt a rendőrségen, a meghallgatásokon, az ügyészségnél ő nyújtotta be a palt. Most mi az akadálya ennek, hogy most visszatáncolunk? Hát de egyszerűen nem értem, a lakosság hülyének fog nézni bennünket. Egyszer eldöntöttük, kétszer eldöntöttük, háromszor eldöntöttük, most meg már okafogyottá vált az egész. Hát ebben abszolút nem értek egyet. Szeretném rövidre zárni azzal, hogy az előző határozatunk úgy szólt, hogy megbízta a képviselőtestület Vörös Tibort azzal, hogy összeállítja az anyagot, körbeküldésre kerül az anyag, észrevételt tehetnek a képviselők, illetve az érintettek, és utána a kész anyagot jóvá hagyja a testület. Tehát igazából már minden előzetes döntés megszületett ahhoz, hogy az anyag kiadásra kerülhessen, illetve pontot tudjunk ennek a végére tenni. Ugye ezt közösen döntöttük el, talán egy 3 vagy 4 testületi üléssel ezelőtt körülbelül. Ugye nyilván, mivel erre felhatalmazást kaptunk, ezért is kerestük meg a nyomdát, és ezért állt neki a grafikus, hogy a rendelkezésre álló dokumentumokat beszerkeszti. És akkor a kész anyagot küldtem körbe. Én azért nem értem most ezt a dilemmát, mert ugye itt most volt megint a végleges anyagnak az észrevételezésére is, hát elvilegben egy másfél hét biztosan, és ebben a másfél hétben bárki megtehette volna az észrevételét, hogyha valami... Polgármester, én akkor is elmondtam, de megismétlem. X-szerre, és ne agitáljunk, elnök úr. Következő volt a véleményem. Ha valaki ilyet le akar írni, vagy azt mondják, hogy ne költsünk rá pénzt, tegyük fel a weblapra, tegyük fel a Facebookra, úgyis sok Facebook rajongó van, és kész. De Devecser pénzét erre ne szórjuk, mert aki kíváncsi rá, az meg fogja nézni, és azt gondolom, hogy ez a téma, ez megint egy elkésett téma, mert el lett gurgulázva, addig-addig lett elgurgulázva, amíg odaértünk a választások küszöbéhez. Ezt akkor kellett volna melegen, csak akkor nem volt annyi merészség, hogy ezt valaki akkor meglépje. Na pontosan erről beszélek. Most meg már Devecser egyébként szerintem a hócipője tele van a témával, mert annyit volt testületi ülésen, hogy aki megnézte a testületi üléseket, az A-tól Z-ig össze tudja rakni a kórház történetét. Mondom, nekem mindegy, csak pénzt Devecser városa ezért ne adjon, tegyük fel a weblapra, a Facebookra, aztán olvasgassa mindenki. Ha meg akar nyomtatott példányt, ezt is elmondtam itt a jegyző úr szerintem, hogy az a 20 ember, aki esetleg kér nyomtatottat, bemegy a jegyző úrhoz, vagy bemegy az önkormányzathoz, szerintem szívesen kinyomtatják ezt a pár oldalt fekete-fehérbe. Nem, jegyző úr? Ha jól tudom, erről volt szó, én ezt akkor elmondtam. Ezt mondtam én akkor is, és most is ezt mondom. Köszönöm szépen. Jó, hát kétféle. De mondja elnök úr, aztán... Hát nekem az a véleményem, hogy teljes mértékben nem értek egyet vele, amit az alpolgármester mondta.
abszolút nem értek egyet, és a lakosság sem ért vele egyet. A lakosságnak a túlnyomó többsége. És fejezzük be ezt a politizálást, ezt szerint az én számból nem hallatszott még ki egyetlen egy alkalommal se, amióta a képviselő vagyok, én politikai síkra tereltem volna valamit. Bármilyen pártnak a síkjára, nem, ezt az ügyet nem abból, itt a devecseri lakosság érdekében lett ez feltárva, és nekik nyilvánosságra hozása. Azt, hogy ez most pénzbe kerül, vagy nem kerül pénzbe, ez meg lett szavazva. Ez el lett döntve. El lett döntve, hogy ezt kifizetjük, ezt egy, nem is tud, ne, egyszerűen nem is értem ezt az egészet, hogy mi lett ez a nagy kapálózás hirtelen itt ellene, de ez nem pénz kérdése volt, mert én abban az időben is elmondtam, hogy ha kell, akkor sőt, arra emlékszem, hogy az emberek adták össze a pénzeket erre, szedték, csak nem volt, aki összeszedje, hogy legyen kiadva ez a kórháznak az ügye. Én szeretném akkor ezt a vitát lezárni, végül is itt két javaslat van. Összefoglalom. Tehát az első, hogy maradunk az eredeti verziónál, és nyomtatott formában megjelentetjük, és Devecser háztartásaiba eljut ez az anyag. A másik verzió az, hogy felkerül a város honlapjára, de akkor nyilvánvaló, hogy azt a grafikai munkát, amit a nyomda elvégzett, azt meg kell téríteni. Nyilván az egy relatíve bagatell összeg, de azt gondolom, hogy úgy korrekt, hogy a nyomdának azt meg kell fizetni, akkor is, hogyha maga a nyomtatás nem történik meg. Akkor én feltenném szavazásra két javaslatot, és akkor meglátjuk, hogy akkor melyik verziót támogassuk. Tehát ki az, aki egyetért azzal, hogy igen, szólni, bocsánat, nem láttam el. És most a képviselő is jelzi. Tessék. Elsősorban, bocsánat, én megértem valahol az alpolgármester úr megállapítását, hogy miért mondta azt, hogy politikai szele van ennek az egésznek. Elsősorban azért, mert ezért kérdeztem, hogy miért volt sürgős a rendkívüli testületi ülés. Mert ez ráért volna két hét múlva. Ugyanis két hét múlva, nem teljesen két hét múlva lesz egy európai parlamenti szavazás. És ezért érzi mindenkinek azt, hogy a kórház története már gyakorlatilag egy lerágott csont. És ráért volna két hét múlva ezt behozni, ugyanis valóban mindig visszahozzuk. Azon kívül meg lett szavazva, el lett döntve. Az előbb mondta a gazdasági bizottság elnök úr, hogy meg lett szavazva, el lett döntve, nem érti, hogy mi lesz a sorsa, miért nem lesz már végre kinyomtatva. Elsősorban azért, mert miért kell ennyiszer visszahozni, miért kell mindig valamit nyüglődni vele, 150-szer visszahozni, azért, mert ennek olyan rossz utóízem, utóhatása van, hogy inkább azt mondják az emberek, én is beszélgetek emberekkel, hogy hagyjátok már a büdös fenébe az egészet, inkább a Hársfa utca térkövezése legyen befejezve. Ugyanakkor a Jobbikon keresztül valaki megígérte, hogy ki lesz bogozva. Valóban. Az egyik jobbikos parlamenti képviselő volt itt, aki jelezte, ott voltam hat szem közti beszélgetésen, ezt akár be is tudom bizonyítani, hogy oda lett szólva a polgármester úrnak, hogy igen, segít ebben az ügyben. Ha akkor át lett volna adva az anyag annak a parlamenti képviselőnek, akkor ez már rég ki lett volna bogozva. Semmi nem történt, ültünk az ügyön azért, hogyha nincs más téma, és nincs a testületére olyan anyag, ami érdekes, akkor gyakorlatilag ezeket hozzuk be. Tehát legyen kinyomtatva, nyomtassa ki az, aki akarja, nekem is ez már lerágott csont. Ennyit akartam elmondani, köszönöm. Rosta képviselő úr. Azt mondja, hogy az érintettek valószínű, hogy azért nem reagáltak, mert én úgy gondolom, hogy minden ezzel a kórházzal kapcsolatos dolog, ami 2005-től napjainkig történt, az az önkormányzatnak a honlapján vagy az önkormányzatnál felelhető. Tehát én úgy gondolom, hogy bárki bármi dologra kíváncsi, mert azok a testületi ülések, amik abban az időben, 2005-ben, 2006-ban, 2007-ben, bármikor zajlottak, amikor a kórház volt a téma, azok mind nyilvános testületi ülések voltak, amin az akkori képviselőtestület tagjai döntöttek. Tehát, ha bárki bármire kíváncsi ezzel kapcsolatban, csak fel kell menni a honlapra, és bármi dolgot megnézhet. Én teljesen fölöslegesnek tartom, hogy egy olyan kiadvány jelenjen meg, amiben mondjuk megjegyzések is vannak az oldalára odaírva, vagy például olyan címszavak vannak, hogy műhiba kérdőjel.
még azt mondom, hogy még talán elment volna a dolog, hogyha nem teszünk megjegyzéseket mellé, hogy az előző képviselőtestületnek kellett volna lépnie, pont nem törődömség, felületesség, okán csúszta ki a határidőből kérdőjel. Szóval ezek azok a dolgok, amire én úgy gondolom, hogy ez nem egy korrekt tájékoztatás, hanem ez egy kivonatos dolog, amit a készítője a saját elképzelése szerint próbált meg elkészíteni. 2015.08.10-én volt egy testületi ülés, amin volt a kórházról egy beszámoló, amit a jegyző készített el, időrendi sorrendben volt rakva minden, azt egy korrekt tájékoztatónak tartom, mert 2005-től a napjainkig címszavakban minden oda volt írva. Tehát ha bárki bármire kíváncsi lenne ezzel kapcsolatban, csak szépen fölmenne a dátum alapján a honlapra, és megnézhetne mindenféle olyan ülést, ami ezzel kapcsolatban megtörtént. Én alapból ugyanúgy, mint ahogy a polgármester úr is mondja, és a polgármester is azt mondja, hogy egy okafogyottát tartom ezt az egészet. 2015-től görcsöl ezen az önkormányzat, teljesen fölöslegesen, nem tudom miért. Plusz azon kívül még, hogy ezért pénzt kiadni, egy buta dolognak tartom. Annak idején bizottsági elnök úr megjegyezte, hogy azért kell kiadni, mert hogy megígérték. Én nem tudom, ki ígért mit, nem, én nem ígértem senkinek semmilyen dolgot. Hát ha ő megígért valakinek valamit, akkor szíve joga, csinálja, de hát ezt egy képviselő testületnek nem hiszem, hogy kötelezővé kell tenni, hogyha ők valamit megígértek valamivel kapcsolatban, hogy akkor azt egy képviselő testületnek el kell, hogy fogadja, és azt szerint próbálja meg ezt a részét a lakosság felé tálalni. Én nem is tartom korrektnek, megmondom őszintén, mert itt van pár kivonat, pár olyan dolog, ami érdekes lehet, amiben bele lehet kötni, a kérdőjelek mögé oda lehet tenni bárkit, bármit, egy-két név meg van jelenítve, mondjuk miért csak három név van bent akkor, hogyha három nevet be tudtunk tenni, akkor miért nincs benne mondjuk annak a 11 darab képviselőnek a neve, aki mondjuk annak idején megszavazta a szerződést, akkor azok miért nincsenek benne? Miért van benne mondjuk az X, meg az Y, meg az Z, miért nincs benne az A, meg a B, meg a C? Köszönöm szépen. Utoljára a véglegesnek szánt nyomdai verziót két héttel ezelőtt küldtük körbe. Ezzel kapcsolatban azt gondolom, hogy bárki megtehette volna az ilyen és hasonló észrevételeit. Például ezt, hogy miért nem szerepel benne ez vagy az. Most, ha valaki nem vette a fáradtságot, hogy ezeket az észrevételeket korábban megtegye, én most már itt nem tartom ezt hitelesnek, hogy akkor akarjuk ezt a vitát lefolytatni, amikor már csak a döntést kellene meghoznunk. Tessék. Én csak pár mondatot szeretnék hozzáfűzni, és én nem is fogom ezt tovább ragozni. Egyet ne felejtsünk el. Írásos formában azért kell megjelentetni, mert nem mindenki tudja alkalmazni a számítógépet. Devecser lakosságának egy 50%-a biztos, hogy csak írásos formában tud ehhez az információhoz hozzájutni. Ezért volt az elképzelés, hogy írásos anyagban jelenj meg. Sőt, olyan elképzelés is volt, hogy újságban, de azt mondtuk, ne tegyük bele az újságba, ne az újsággal keveredjen ez össze a devecseri újsággal, hanem egy különálló. És azért van, képviselő úr, azért van ez csak ilyen rövidített formátumban, mert akkor lehetett volna 50 oldalt is, bele lehetett volna venni azoknak a képviselőknek a nevét. Minden, ezeket meg lehet nézni a honlapon, a jegyzőkönyveket, egyéb dolgok, kik voltak azok személy szerint, minden. De itt minden rövidített változó van, és a lakosságnak írásos formátumban kell kiadni azt, hogy a fele lakosság is tudja ezt a dokumentumot megtekinteni. Köszönöm, ennyit akartam csak. Köszönöm, akkor én a vitát lezárom. Most azzal, hogy két héttel ezelőtt körbe lett küldve, én meg úgy tartom hitelesnek, hogyha már egyszer beszélünk róla, és ez téma, akkor már legyen itt a nyilvánosság előtt, akkor ne menet közben. Akkor kellett volna esetleg belejavítgatni, hogy az én szerintem miért így, te szerintem miért úgy. Akkor egyszer már úgy vagyunk, ugye mindig az a lényeg az egészben, hogy nyilvánosság legyen, mert semmit nem akarunk az emberek elől eltitkolni. Akkor igazából ezeket az észrevételeket, amiket mondjuk most itt elmondtunk, úgy gondolom, hogy egy tök normális dolog, hogy ezen a testületülésen nyilvánosan felhozzuk. Akkor még egyszer, ha mondjam el, tényleg nem akarom magam ismételni, de akkor harmadszor is elmondom, hogy hozott a képviselőtestület egy határozatot,
megbízta Vörös Tibort azzal, hogy az anyagnak a megszerkesztését bonyolítsa, illetve bonyolítassa le egy grafikussal, ugye a nyomdával. Ugye ez megtörtént. Ő eleget tett ennek a képviselőtestületi felhatalmazásnak. Két héttel ezelőtt körbeküldtem azt az anyagot, amit megjelenésre véglegesnek szántunk. Amennyiben bármilyen észrevétel érkezett volna felém, vagy jegyző úr felé, vagy a hivatal felé, akkor nem ez az anyag került volna előterjesztésre, hanem már az az anyag, ami tartalmazta volna azokat az észrevételeket, amit adott esetben Rosta képviselő úr is megtehetett volna, hogyha vette volna a fáradtságot. Még egyszer lezárom a vitát, Elnézést, én egyet. Először is én azért, mivel hogy munka van mögötte, én elnök úrnak szeretném megköszönni a munkát. Nem kell nekem köszönni semmit. De egyet. Azért mondtam, hogy nem aktuális, mert polgármester úr, valóban részt vettem ebben, de ami véleményt egy jogi képviselőként elmondhattam, néha lehet, hogy a pimasság határát is súrolva, az egész kórházügyről én azt akkor annak, akinek kellett, vagy akiknek kellett, elmondtam. De én azt gondolom, hogy Devecserben most már jó lenne, hogyha béke lenne, és a saját dolgunkat csinálnánk, mert annyi problémát görgetünk magunk előtt, hogy ez a kórház téma, amennyi probléma van egyébként Devecserben, szerintem már teljesen a vittá vált. És inkább jobb lenne egy békét teremteni, és közös feladatokat kitűzni, mint hogy erről vitatkozni fél órákat, egy órákat, és erre pénzt költeni. Én nem értem, hogy egyébként ez a vita miről szól, akkor harmadszor is lezárom a vitát, most már véglegesen. Azt gondolom, hogy mindenki kapott lehetőséget arra, hogy kifejtse az észrevételeit. Tehát akkor az első felvetés az lenne, hogy ki az, aki egyetért abban, hogy az eredeti megállapodásnak megfelelően nyomtatott formában megjelenésre kerülne ez a véglegesnek szánt anyag. Ki az, aki ezt támogatni tudja? Ki az, aki nem? Akkor 4 nem, 3 igen, tehát akkor nyomtatott formában most nem jelenik meg. És akkor, hogy jeleztem a B verzió, ki az, aki azzal egyetért, hogy ez az anyag, ahogy a alpolgármester úr jelezte, felkerüljön a honlapunkra, tehát internetes verzióban legyen hozzáférhető. Ki az, aki ezt támogatni tudja? Ki az, aki nem? Akkor 2 nem. Akkor felkerül. Jó, akkor felkerül. Akkor viszont annyit szeretnék még kérni, hogy tekintettel arra, hogy a grafikus dolgozott ezzel, tehát több körben, tehát meg kell kérdezzük a nyomdát, hogy akkor az önkormányzat mivel tartozik? Mert azt gondolom, hogy az nem lenne korrekt, hogyha a nyomdai megjelenéshez elvégeztetjük a grafikai munkát, de a nyomdai megjelenés nem történik meg, akkor ugyan ne legyen ezzel kapcsolatban sora az önkormányzatnak. Úgyhogy akkor az Alfa Press nyomdát meg kell interjúvolnunk, hogy a grafikai munka az mibe került, és azt kérem jegyzőt, hogy ebben segítsen, hogy akkor ezt az önkormányzat fizesse meg a nyomda részére. Köszönettel, hogy elkészítették egyébként az anyagot. Jó, ez így elfogott. Ez a grafikai munkával egy kicsit menjünk, mert múltkor az volt, ha jól tudom, azért az ember a testet itt megnézi, hogy össze lesz állítva egy cikk, mert jegyző úr mondta, ha jól tudom, hogy legyen meg akkor a konkrét cikk, amiről egyszer majd dönteni fogunk. De grafikai munkáról én akkor nem tudtam. De lehet, hogy mondom, Tehát, megszavaztuk. Dehogy nem. Hát lementünk Székesfehérvárra a nyomdába. Hát én vízből mentem le. Hát az Istenből bohócot csinálunk. Hát a saját magunk szavát azt hazudtoljuk meg. A saját magunknak az izéját. Egyszer átmondok, másiknak meg bét mondok. Hát Istenem. Hát mint az óvodába. Ugye a végleges anyagnak az elkészítetésével bíztuk meg elnök urat. Nyilvánvaló a végleges anyagot egy nyomdai grafikus tudja elkészíteni, különben hogyan tudjuk azt látható formában a képviselőtestület elé tenni. Még lenne egy aggályom, polgármester úr, csak elkerülendő az esetleges félreértéseket. Ha valaki, Anika egy kicsit, bocsi, ha van, aki helyreigazítást kér a szereplők közül, most ez egy elég érdekes kérdés, ha valaki helyreigazítást kér, mert ezt a végleges nem kapták meg a szereplők közül, akkor az elektronikus felületen adunk-e lehetőséget a helyreigazításra? Természetesen. Én azt gondolom, hogy ennek semmi. Akkor viszont semmi ezzel szavazzuk meg, hogy akkor szerintem, mert így lehet,
hogyha elektronikus, kim van, és azt mondja az XY, aki szerepel. Hogy szeretne hozzáfűzni. Legyek én, hogy kérem szépen, ez nem így van, hanem úgy van, hogy akkor ez a lehetősége legyen meg, ha már egyszer az elektronikus megszavaztuk. Természetesen, de egyébként azért hadd rögzítsem. Ráépítve az elektronikus szavazása, tehát ez most nem az, hogy aki nem szavaztak, csak hogy ennek legyen egy kerete. Jó? Abszolút egyetértek, annyit azért hadd jegyezzek meg, hogy ez az anyag, ez egy kronológiai sorrendben összeállított dokumentumtár tulajdonképpen. Tehát ugye a benne szereplő dokumentumok, ugye valós dokumentumok, ugye azokkal kapcsolatban én kíváncsi vagyok, hogy milyen észrevételt lehet tenni, ugyanis itt semmi más nem történik, csak kronológiai sorrendben a történet van összefoglalva. Ez de igaz. Természetesen ettől függetlenül én a magam részéről kérni is szeretném, hogy ha valakinek még ezzel kapcsolatban plusz információja, plusz dokumentuma van, az ugyanúgy legyen nem csak a helyreigazítás, hanem hogyha még van olyan dokumentum, amit mi az önkormányzatnál, a hivatalban nem láttunk, de valakinek tudomása van róla, az is kerülhessen fel van. Ezekhez az anyagokhoz. Van egy polgármester, amit a Rosta képviselő úr mondott, volt itt egy jegyzői összefoglaló. Ugye? 2015. Egy 2000, így van, azt a jegyzői összefoglalót szerintem tegyük mellé, tegyük. Mert a jegyző úr azért, a jegyző úrnak az összefoglalója, amit én olvastam, az egy korrekt összefoglaló, és akkor emellé párhuzamosan, és akkor mindenki eldöntett minden magába, és azt így mondom, van. Hogy akkor kiegyenlítheti egymást. Én azt gondolom, hogy ez így jó? Korrekt. Helyreigazítás is, és minden kapcsolódó dokumentumnak biztosítunk lehetőség. Tényleg nem akarok kéckedni, de amit a jegyző úr összeállított, az ugyanúgy fenn van a honlapon. Tehát bárki fönt van, ugye? Tehát bárki bármit megnézhet, amit a jegyző úr megcsinált, az tényleg címszavakba ki van szedve, tehát ha valaki valamire kíváncsi, megnézheti. Jó. Én azért nem is értem meg, hogy mit kell föltölteni, amikor minden föl van töltve. Csak párhuzamosan legyen, mert hogyha valaki nézi ezt a cikket, most akkor ő néz egy A-t, lásson mellette egy B-t is, és akkor eldönti, egy helyen lesz az egész, és akkor nem kell keresgetni a weblapon. És akkor igen. Szerintem így objektív. Jó, akkor összefoglalom ezt a... Érdekes, de... Akkor újra feltenném szavazás, ami több kiegészítés is érkezett. Tehát akkor ugye felkerül a honlapunkra ez az anyag, illetve biztosítunk lehetőséget. Egyrészt, ahogy alpolgármester mondta, a helyreigazításoknak, másrészt én kérném akkor azt is, hogy az összes kapcsolódó dokumentumnak, ha bárkinek olyan dokumentum áll a rendelkezésre, azt is tegyük mellé. Akkor ugye, amit jeleztem, hogy szeretném, hogyha a grafikai munkát ugye azt megtérítenénk, a nyomda irányába, és azt hiszem talán akkor mindent belefoglaltunk. Jó? Akkor így, ki az, aki ezt el tudja fogadni? Jó? Ki az, aki nem? Tartózkodik? Akkor ezt négy igennel elfogadtuk. Jó, menjünk is akkor tovább. Egy technikai szavazás lenne mindössze. Ugye hoztunk egy határozatot arról, hogy alpolgármester urat megbízzuk azzal, hogy a Kossuth utcai veszélyes ingatlanok esetében eljár, illetőleg a Somogyi Béla és a Bem utcák szerepeltek még hulladék vonatkozásában ebben a képviselőtestületi határozatban. Ugye ezt közben megbeszéltük, hogy a Bem utca az nem releváns. Most kérném, hogy akkor ezt a határozatot vonjuk vissza. Azzal, hogy én egy polgármesteri meghatalmazást adnék helyette, illetve módosítva a polgármester úrnak, ugye már akkor Kossuth utca 7. Kossuth utca 7. Több van a Kossuth utcában, de ugye a hetet beszéltük meg, mint kísérleti, így van, illetve Somogyi Béla utca 5. És Somogyi Béla utca 5. Rendben, és akkor a Bem utca meg kikerül. És akkor ott két helyrajzi szám lesz, mert a 7, azért azt hozzáteszem, hogy 4 helyrajzi szám van a 7-ben, van 3-4 lakás, meg a közös udvar, és akkor abból csak 2-t fog érinteni polgármester úr. Csak szólok, mert már megnéztem térképet mindent, tehát 2-t fog érinteni. Jó? Jó, rendben. Tehát ezt, ami a közfelől van. Rendben, világos, jó? Tudjuk, ismerjük. Jó, ki az, aki elfogadja, hogy vonjuk vissza a határozatot, azzal, hogy akkor én egy polgármesteri meghatalmazást adok az elhangzottak alapján.
Úgy látom, hogy akkor ezt mindenki támogatja. Jó, az SMS alkalmazásával kapcsolatban ugye észrevételek. Ja, Airsoft. Mert számítottuk közben. Az Airsoft játék megrendezéséhez hozzájárulás kérése. Ugye az Airsoft Egyesület fordult hozzánk, ahogy jeleztem a napirend ismertetésénél, akik ugye jelenleg is a területet, a megyeserei területünkön bérelnek egy területet ehhez a játékhoz. Ugye hétvégente van ez a sportolási lehetőség, és szeretnének egy kétnapos játékot rendezni. Én azt szeretném kérni a képviselőtestülettől, hogy magához a játék megrendezéséhez járuljunk hozzá, és én az 50 ezer forintot is teljesen reálisnak tartom, tekintettel arra, hogy a képviselőtestület nem is a régen, egy rally sportegyesület esetében is kétnapos rendezvénynél ugyanúgy 50 ezer forintot kért. Tehát ez is teljesen igazságos. Csak a hivatalban mi átnéztük a lehetőségeinket, és úgy lenne korrekt, hogyha csak és kizárólag az önkormányzati területre adnánk engedélyt. Mert ugye itt egy vegyes tulajdon van, van ugye állami tulajdon is ezen a területen. Mi elküldtük ma a térképet, megjelölve, hogy mely területrészek csak és kizárólag az önkormányzat tulajdonában vannak, és akkor az egyesület ugye ezen a területen belül maradva tudna egy ilyen eseményt megrendezni. Jó? Tehát én ezt kérném, hogy ezt így fogadjuk el, ezt a kéremet. Tehát azzal, hogy az önkormányzat hozzájárul ehhez, az 50 ezer forintos bérleti díj fejében, illetőleg ugye csak és kizárólag az önkormányzati területre adunk engedélyt. Amennyiben ők szeretnének más területet is igénybe venni, akkor nyilván a tulajdonossal kell egyeztetniük, illetve adott esetben a Bakonyerdő ZRT-vel, mert ugye itt szóba kerülhet olyan is, hogy a vadgazdálkodással kapcsolatban is lehetnek észrevételei a Bakonyerdőnek. Jó? Ki az, aki ehhez szeretne hozzászólni? Hozzászólni, vagy már szavazunk? Nem. Hozzászólni, tessék. Jó. Miért nincs előterjesztés ehhez? Van. Érkezett egy kérelem, azt körbeküldtük. E-mailben. Így van, e-mailben érkezett. És a masszőszobában én ki fogom tudni nyomtatni az e-maileket, meg 5 percenként meg tudom hozni. Hát, képviselőasszony, én nem tudom, hogy a hivatal konkrétan milyen anyagot küldött ki borítékban, illetve milyen anyagot adott oda a testületi tagoknak. Én kaptam e-mailben egy kérelmet, egyébként olyan formában, mint ahogyan egy hónappal ezelőtt a sportegyesület, ugye ez a Rally Sportegyesület is e-mailben küldte a kérelmét, akkor a képviselőtestület ezt elfogadta, most megint e-mailben érkezett egy másik egyesülettől egy kérelem. Igen, meglepődtem ezen, megmondom miért, mert vagy a Szentesnél, vagy valaki, bocsánat, hogy mondtam most egy dolgozó nevét, de valakinek mindig ott volt az előterjesztésen a neve. Megjegyezzük, felszólítjuk. Akkor rendben van így? Hát nincs előterjesztés. Akkor hát sincs. Az az előterjesztés, hogy a kérelmet tárgyal, a napirendi pontunk egy kérelem tárgyalása, tehát az előterjesztés az a kérelem. Nem tudom, jegyző úr, ilyenkor szokásosan még bármit... Ez egy előterjesztés, polgármester úr. Ez nem egy előterjesztés, hogy is az oltán. Ennyi. De mindig mindent szeretnénk előterjesztésbe, hogy ki a felelős érte, stb. Apogámesen azt mondja, maga a kérelem az előterjesztés. Nem előterjesztés. Jegyző úr, előterjesztés, persze, vagy nem előterjesztés? Az is, az nem persze. Előterjesztés. Akkor sem. Szerintem nem itt vagyok 4 éve ebben a testületben, tudom, hogy mi az előterjesztés, újabban ide dobálnak ilyen fecniket nekünk, nem fogom elfogadni. Szeretnék egy előterjesztés, amiben ott van a tárgy, előterjesztést készítette XY irodavezető. Előterjesztésnek mikor, jegyezi, mikor lesz a képviselőtestületnek, milyen időpontjára, rendkívüli ülésére és a tisztelt képviselőtestület. Nem érdekel. Egyet értek egyébként az Airsoft-tal, de ez nem előterjesztés. Ez majd az SMS-hez fog tartozni. Igen, ez a téma, az csak nem az, amit az Anikó felvetett.
hogy általános átvétel fog történni, és ki fogja mondjuk ellenőrizni azt, hogy a területet úgy kapjuk vissza, mint ahogy megkapták. Biztos, hogy lesz neki valami felelőse. Gondolom én, mert ugye a kérelemben azon benne, hogy úgy fogják majd visszaadni, hogy megkapták, meg a füvet lenyírják, meg az épületet is, amit... Én vállalom, hogy ellenőrzöm venni. A területet. Akkor ezzel után. A kitételem. Polgármester úr, egyben ezt mondtam itt a nyársanyagi képviselőszerűnek, ez az én felvetésem, mert két ok egyébként, amit a polgármester asszony mondott, ha van egy előterjesztés egy képviselői, elnézést jegyzőr, tudom, hogy mosolyogtatni való volt, azt elsuttyantjuk az elején képviselői kérdez felelekbe, és nem lesz belőle javaslat. Ugye volt ilyen is. Én azt gondolom, és akkor technikailag ez már lehet, hogy az SMS-hez tartozik, hogy az lenne a legcélszerűbb, hogy jön egy ilyen kérelem, csinálunk egy megállapodás tervezetet, ami a kérelmezőnek el van küldve, és akkor a megállapodás tervezetet fogjuk mi megszavazni, mert abból tudjuk, hogy kinek mik a jogai lehetőségei, és akkor nem fogunk itt lamentálni, hogy ja, és akkor ki a felelős? Ja, és akkor elviszi a szemetet? Ja, és akkor kitakarít maga után? Nem tudom, hogy érthető, mert mindig ugye utólag van a megállapodás, lásd például a kutyamenhelyes megállapodás, hogy megszavaztuk, hogy jó, rendben van, adunk területet, de a részletek egy megállapodásban vannak, amit utána már nem lát a képviselőtestület. És igazából részleteiben nem tudja, hogy mit szavaz meg. Nem tudom, hogy érthető-e polgármester, hogy tudnánk ezt visszafele csinálni, hogy megállapodás tervezetet, és akkor lamentom, hogy nem 50 ezer forint, hanem 45 ezer, most teljesen mindegy, de van egy kész szerződés, van egy kész akarat mind a két fél részéről, amit megvitat a testület, hogy tudnánk ezt így esetleg a jövőben? Abszolút tudnánk, csak nagyon előre szaladunk az időben. Tehát mindössze most arról kellene dönteni, hogy a képviselőtestület hozzájárul-e ahhoz, ugye a napirendi pont is úgy szól, hogy Airsoft játék megrendezéséhez hozzájárulás kérése. Ez a napirendi pont. A kérdés az, és az a határozati javaslatom, hogy a képviselőtestület támogatja azt, hogy hozzájárul július 6-án, 7-én ennek az Airsoft játéknak a megrendezéséhez, azzal, amit ugye említettem, hogy mi a hivatalban azt láttuk, hogy a kérelemben egy nagyobb területet igényelt az illető, mi viszont nem szeretnénk az önkormányzati területen túlnyúlni, tehát ezért kértem azt, hogy hagyja jóvá a képviselőtestület a kérelmet oly módon, amennyiben élni fog vele természetesen a kérelmező, hogy csak és kizárólag az önkormányzati területet tudjuk biztosítani, illetőleg hát természetesen az erdei iskolát is oda tudjuk adni a regisztráció bonyolításához, hiszen ez is szerepelt a kérésben. Én azt gondolom, hogy a mi szempontunkból irreleváns, hogy mely romos épület az, amit erre a sportra ők hasznosítani fognak. Szerintem ez nem érdekes most a képviselőtestület részéről. Na most, amennyiben a képviselőtestület ezt így jóvá hagyja, akkor mi ezt megküldjük az egyesületnek, de az is elképzelhető, hogy az egyesület azt fogja nekünk visszajelezni, hogy így módon ők nem kívánnak élni ezzel a lehetőséggel, mert ők arra gondoltak, hogy egy sokkal nagyobb területet szeretnének használni. Hát de mi nem adhatunk olyan, de mi nem világos. Így van, ez a lényeg. De mi csak arról tudunk dönteni, ami a miénk. Én ezért szeretném kérni a képviselőtestületet, hogy arról döntsünk most, ami a miénk, arról a területről, és abban viszont értsünk egyet, hogy azt jóvá tudjuk hagyni, hiszen nyilván nekünk semmilyen kárunk nem keletkezik abból, hogy ők ott sportolnak, sőt, ugye az önkormányzatnak egy bérleti díj bevétele is keletkezik. Jó? Aztán természetesen, amikor eljutunk oda, akkor majd megbeszéljük, hogy ki fogja ellenőrizni, de egyébként nekem simán belefér, hogy vagy én, vagy valamelyik kollégám, vagy akár én és valamelyik kollégám, kimenjünk a területre és ellenőrizzük, hogy ott valóban össze lett-e szedve a szemét, rend van-e. Ez nem probléma, mert én rendszeresen járok erre a területre, tehát én ezt vállalom, ezt előzetesen jelzem. Jó? Az airsoftosokról annyit azért, hogy eddig, ha jól tudom, rendbe tartották. Abszolút rendben. Abszolút rendben. Én nem megyek be a területre, mert csak úgy nem lépegetek be a területre, de tudom, hogy rendbe tartják az airsoftosok, tehát azért van, aki beléphet, és ő mondta nekem. Tehát nyilvánvaló, hogyha ott ők olyan világot hagynának, akkor a... Föl sem merülne. Ez kihatna ugye a fennálló bérleti szerződés. Arra is, meg akkor nem is hoztuk volna ide ezt a kérelmet, hiszen ha ők olyan módon állnának hozzá az önkormányzathoz, ami nekünk nem vállalható, akkor egyéb kérésüket sem tudnánk még elviekben sem támogatni. Jó, én azt gondolom, hogy elmondtam, hogy mit gondolok erről, meg hogy mit kérnék. Tehát ki az, aki tudja támogatni
így módon, hogy ilyen választ adjon a képviselőtestület, tehát az önkormányzati területet tudjuk biztosítani 50 ezer forintért, és természetesen azzal, amit a kérésben is leírtak, hogy előzetesen ugye lenyírják a füvet, utólagosan pedig rendet tesznek maguk után, és akkor biztosítva az épületigényüket is. Ki az, aki ezt így támogatni tudja? Köszönöm szépen, akkor egyhangulag. Jó. Az SMS alkalmazásával kapcsolatos észrevételekről azért nem kaptak semmilyen írásos anyagot, vagy ahogy alpolgármester azt mondja, az előbb fogalmazott előterjesztést, mert ezt azért szerettem volna itt napirenden tartani, hogy adott esetben, hogyha egy olyan testületi ülésre került volna sor, mint az előző, akkor az ezzel kapcsolatos észrevételeimet ne az adott napirendi pontnál kelljen megtennem, hanem ennél a külön napirendi pontnál. Tekintettel arra, hogy ez az ülés viszonylag rendben lement, én így ezzel az észrevételezéssel élni nem kívánok. Úgyhogy a magam részéről akkor az ülést lezárom.